Közben rájöttem, hogy lehet, hogy fölöslegesen beszéltem, mert nem biztos, hogy hallottátok, amit mondtam, de nem probléma. Már megszoktátok, nem? Valamit mindig elrontok. Most az a történet, hogy éppen a hangerőt veszem le, és próbálom elérni, hogy a full copyrightot zene ne szólaljon meg, de valamiért nem akarja hagyni a játék, hogy ne süketüljünk szarrá. A játék mehet. Go to the oda. Órák kérdése, és be is töltünk, ahogy ezt mi szoktuk. Ha túl halkazom, majd úgy is állítok. Gyorsíts, ha a vonal kék, és fékez, ha vörös! Miért csinálom ezt magammal? Belegondolok, hogy ezt ismerősök is láthatják, hogy mit művelek magammal, milyen fasz vagyok. Ha ismertek és ezt nézitek, ne tegyétek. Kapcsoljátok ki a videót, tűnés innen. Így is elég kretén vagyok. Mhm. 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 Nagyon jó, és mikor kezdődik a játék? Hé? Hm? Kukiló, mukiló, szexeló, madafakó, jó lenni jó, nem érteni jó, mi történni jó, ö, Jujutsu Kaiseno, Forzao, egyébként 10 percig itt ülök Masmáró, működhetnél Leo, madafakó, valami ilyesmi. I wanna wake up where you are. Ez se lesz megvágva, csak szólok, úgy, ahogy a múltkor ki is írtam. Tehát nem tudom, hogy miért hazudtam. Csúnya rossz bácsi vagyok. De úgy se lesz megvágva. Belevágok, de nem lesz úgy megvágva. Xbox Game Present, hello? Jó, ezen már most hangosítani kéne. Vagy nem? Jó lesz? Nem, feljebb kéne húzni. Lehet, hogy kicsit túl lehúztam. Mint hogy pénzzel szoktak a csövesek. Jordán. Szia Jordán, ez a te autód? Add már oda nekem is. Eskü visszaadom, amikor már még nyertem minden versenyt. Gotta go! Nem fogom elhinni? Dehogy nem fogom elhinni, mindent el fogok hinni. Imádom Japánt, ez eddig is így volt. A japán autók meg még jobbak. Csak a hétvégén? Nem a hétvégén, igazából évekig. Ja, hogy ezt nekem kéne vezetni, picsába! Gáz! Miért előztek meg? Beállítások. Működj! Anyád. Nem működik. Miért nem? Faszom. Már a beállítások kifagynak. Haló? Azt akartam, hogy hang. És feljebb dobjuk egy kicsit, hogy azért halljatok is belőle. Valamit. Így meg nekem lehet, hogy túl hangos lesz. Ilyen jó 25-ös. Abban max belesükütölök egy kicsit, de legalább nem nagyon. Kameraváltás. Nem kell. Csapjad neki! Nem fékezel!
meg sem mutatta a tutorial, és már elcsesztem. Nye, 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 ez a faszom. Jó, ezt nem lehetne, hogy kivágjuk? Majd azt mondjuk, hogy a következő verseny az alapverseny, eskü. Hát de hova a faszomba csúszol? Jó, egy órát kérek, és majd megszokom, hogy működik a játék. Egyelőre nem értem, hogy az anya pecsájáért nem tud bevenni egy kanyart ez az autó. Egy Nissan Skyline-ról beszélünk, egy... Ez mi ez? RTG? Nem, GTR. Na, padló, nyomja, ott a vonat, elősz meg! Ah, kurva egyet. Miért nem tudom megelőzni ezeket a gyerekeket? Hát azt hiszem normál nehézségem vagyok, vagy hogy van. De jó, hogy már a hang is... Alacsony adatátviteli sávszélesség. Engem az érdekelne, hogy lehet alacsony az adatátviteli sávszélességem, hogyha van kibaszott 40, nem tudom mennyi... Bocsánat, csak van vagy 48 gigaram a gépben. Igen, 2 ször 8, meg egy 32-es. És nem értem, hogy nem jön ki a matek, de mindegy. Nem beállít a picsába! Jó, vágjuk ki. Jó, megtaláltam a problémát, be volt nyomva a DLSS, de hogy ilyen már magas grafikákra meg minden, és hát annak nem kéne, hogy benyomva legyen az én gépemnél. Legalábbis nem ultra minőségen, vagy teljesítményen, vagy mi a common, hanem ilyen lightos elfelejtettem a nevét, DLSS, ez tökéletesen jó a DLSS, az. Úgyhogy jó van az. Hú, te most visszahúztam, már is nem. Jó, vissza az egész. Picsába. Milyen érzés 12 perc engem hallgatni, úgyhogy még nem játszottam a játékkal. Biztos jó. Na, már megint mit laggósz? Használjátok a no-pinket is, nem lesz ilyen veletek is. Csűrjed már neki, hát hova van ez beóráz? Már megint... Mennyire kell most ezt kigooglozom. Mennyire kell ehhez a szarhoz? Windows 10 vagy 11, az bőven megvan. 22H2 or higher, nagyon jó. Intel i5. Na, nekem egy kicseszett AMD Ryzen 9, nem Ryzen 9, csak ennyi a neve? Vagy hogy van? Mit tudom én, igen. Graphics card, Nvidia GeForce GTX 1650, nekem 1660-am is van, hogyha kell, vagy nem. De azt hiszem az van. De tök mindegy, 1650. Na, akkor ezt most beszéljük meg. Tehát, hogy nekem egy RTX 3060-am van, tehát bőven jónak kéne lennie. Az ajánlott, az továbbra is egy Intel i5, az megvan, igen. 16 GB RAM, 32 van, és egy RTX 3060 Ti. Pontosan azon van, tehát nem értem, hogy mi a problematika, de engedjük is el. Majd talán jó lesz. Sajnálom. Azze, mi van? Már megértem, hogy megint vagyok. Mi lenne, hogyha működne a játékom, az Isten verje meg. Lehet, hogy megint kérnék majd egy kis pihenőt, egy vágást. Vágóbarni, létszi. Megint be kéne állítani. Nem bírja. Mert egy szar, egy szutyok. Papám. Nyomjad már! Direkt húzza az időmet, értitek? Direkt húzza az időmet. Na, visszajött. Padló.
ja, ez nem a Tokió. Bocsánat, már hogy ez még nem a Tokió Drift. Na. Se-ne-ne-ne-ne, azok mit keresnek ott? Ezt nem is szabadott volna ott jönni, ott nem van út. Vagy hát ilyen szabályos út ott nem van ott. Kivisszük a fát. De miért pattog így a fa? Very good feature Forza. Kurva jó. Pattognak a fák. Gumibó vannak, baze. Megkocolt. Picsába. Hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, de most éppen lefele megyek, és ide ugrat a büdös paraszt, és nem tudom, hogy mit keres itt, ha-ha-ha. De attól még én felmegyek a hegyekbe, és ugratok remélem most még egyet. Hát akkor nem majd talán ott. Hát nem ugratott, baze. Még elhittem. A Lubikról. Add ide! Azt a Toyota, ott láttátok a Toyota? Azt a Toyota, add ide a Toyotát. Én Toyota. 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 Nem a sárga lófasz. Toyota. Nem a sárga lófasz. Toyota. Toyota. Nem a sárga lófasz. Toyota. Ott az a Nissan is tetszik amúgy, ami ott volt jobbra. Ha jól láttam, egy Skyline. Szűrzáváros dolog van, de most ez fog menni a fejembe. Erről is ti tehettek egyébként. Ez egyértelmű. Ki más? Nem én. Na. Nyee, az ott egy Viper előttem? Vagy mi az anyám? Nyee, nem Vipernek tűnik. Nyee, miért lassít le ennyire a víz? Nyee, padlózz már neki, he! Nyee. Miért csinálom ezt magammal? Már megint belaggol, az anyát pecsája, hát már kezdem azt hinni, hogy a netem, de hát offline is van, úgyhogy... Na, nem vágtuk le a kanyart, láttátok? Egyébként ez már majdnem egy RX-7, vagy legalább valami hasonló, csak mégse. Hát miért 2:30-ra van beórázva? Hát ez egy kibaszott Porsche. Bocsánat, visszaveszek magamból, elnézést. Nem értem, hogy ez ilyen autókat melyikre. Úgyis, hogyha akarom, megveszem az autót, széttuningolom, és 4677-tel fog menni, úgyhogy nem értem, hogy miért nem jó nekik az alapból, de... Shoot! Dik még kilövik hát nem tudom, hogy milyen rakéták. Mik ezek a rakéták? Nem vágom őket, őszinte leszek. Aha, ez volt a menüben is, ez volt a Havana Wake Up Where You Are. Teherbírású rakéták kilevés. A Horizon távközlés műhold föld körüli pályára állt. És hogy állt föld körüli pályára, amikor csak most lőtték ki? És mit keres Japánban egy műhold, amit csak a Horizon miatt lőnek ki, ami utána már nem Japánban lesz? Nem értem. Majd talán megfogom. Most megint töltünk egy órát. DirectX 12 exkluzív. Na melyikkel vagyok én? Gondolom a pirossal, mert ez volt a menüben. Ezt úgy fog kinézni, mint az eddigi Forzákban, hogy megkapod, vagy nem? Hogy közöm se lesz ez az autóhoz még évekig? Versenyez a fesztiválig. Hát én elversenyzek a fesztiválig, de akkor itt meg ne álljanak előttem, mert valakit megverek. Menj az utamból, he! Hát én éppen versenyeznék a fesztiválig. Jaj, milyen magasan vagyunk, mik azok a felhők ott, na? Ott láttad? Dik egy helikopter. Megcsúszott! Picsába! Anyádat, neked meg.
Akkor is belső évről visszahozom. Hülye vagy? Ha nincs belső ív, akkor csinálunk. Nem így szokta minden? Így szokta mindenki. Na, bázd meg, azt ide jön a mocskos Mercedes. Egyébként, hogyha ilyen szabadok lesznek a versenyek az egész játékban, akkor igazából egyenesen is átmertek mindenhol, nem? A hangminőség tetszett nektek is? Jó, mondjuk most még hát nem open beta, vagy nem is tudom mi ez, tehát még nem korai hozzáférés, de valami olyasmi, még csak most dobták piacra a játék. Megint laggolhatnátok no pinget, és nektek nem fog, és hashtag faster together. Egy legend lehetek? Hát én már az vagyok, mert én már a Forza Horizon 1-et és a 2-t is kivittem. A 3, 4, 5-tel nem játszottam, a 4-re mindenki azt mondja, hogy nosztalgikus, nem tudom, hogy mitől, akkor nem játszottak az előzőkkel. Az 5 pedig nagyon spanyol, úgyhogy azt csak azért szeretem. És ugye senkit nem érdekelt, az meg engem nem érdekel, úgyhogy ez van. Ígyunk egy kis kakajót. Kakajó. Forza Horizon 6 full system. Anyád, full system. Hogy na, nem bántunk senkit és semmit, főleg nem ezt a játékot. Amíg tört, addig nem tudom. Nézek valami keske pornót. Igen, hallottam Bowie Knife 99-ról. The bus driver is Bowie Knife 99. Leave him a tip for smooth driving. Igen, hallottam erről a legendáról, remélem, hogy nem fogok vele találkozni. Eltöltünk még egy órát. Hoppá, character creation. Valami... Hát nincs valami takumisabb. Mert hogyha már japán, akkor már takumi. De ezek mind debilek, hát nézzétek már meg a fejét. Hát ki az anyámnak néz ki így a feje? Bocsánat, hogyha magadra ismersz és megbántottalak, nem úgy értettem, csak így értitek, ez most egy játék. Hát valaki nem szép akarok lenni egy játékba. Nem tudom, kezd egyre jobban tetszeni ez az alapfej, ami valahol itt van. Eze. Vagy az alap karakter lenne már Takumi? Azért egy kis színt adunk neki. Hat? Haj. Melyik haj? Haj? Takumi? Tökre Takumi. Aha. Mennyire is volt neki? Ilyen barna volt a haja, nem? De nem ilyen sötét barna, hanem ilyen barna volt, azt hiszem. Egy robotkéz. Hát... Amúgy egy robotkéz nagyot menne Takumi, nem azt mondom. Vagy... Terminátor Takumi átveszi a volán, de nem kérünk, nem. Nem kell hallókészülék. Férfi vagyok. Mi a... Ezt most jól látom, hogy nem bináris? Hát valakit leütök, hogyha ezt most komolyan gondolják. Takumi vagyok. Hogy hívjanak? Apád vagyoknak. Nevek. Kikeressük a T betűt. Biztos benne van Takumi, hát. T, mint János. T, mint János. Ez már J, mint Karcsi. Hol a T? QRST. Akkor most lesz. Nine Stefan. meg. Szenri. Szena. Vannak ilyen nevek? Ott van Takumi. Takumi.
Takumi. Takumi. Takumi. Ott valakinek valami nagyon autója van, valami drift dolog. Valami nagyon komoly lehet. Vezethetem? Nem töröm össze. Ha igen, akkor visszatekerem, eskü. Meddig mosod még azt az autót, tesóm? Hát ugyanazon a 10 centi mosod már! Bocsi, megint a rájátszós fajta vagyok, mert fáradt vagyok, mint a halál. Sorry. Nem hiszem el, hogy itt vagyunk. Hát ideje látható... Hát nem tudom. Ahogy látom, te amúgy is Japán vagy, úgyhogy ez nem nagy dolog. Japánba vagy. Glad you asked. I know the two of you dropped everything to be here. So I got you both a little care package. Everything you need to make the most of your time here. First things first. When in doubt, explore. Aj, de feelingesnek tűnik, remélem ilyen lesz vezetni is, és akkor nagyon jó lesz. Minden. Charger, hello? Of course, if you need a guided tour, I've got you covered. I'm sure you both want to earn some cash. But with your driving skills, finding a job will be... Lehet tofut szállítani, de szopas. És a Toyotát mikor vehetem meg? In Tokyo City. Toge. Ott volt a Mazda. Ott volt a... Oh. Initial D reference. Azt akkor... Jó, bocsánat. De akkor is. Na. Don't worry. I got you. Persze nincs autóm. Nem baj, kapó. Nekem van 4. Tényleg van neki 3, mi a fasz? Prep these myself. And what's mine is yours. Kapunk kölcsönautót, de ezt most akkor nem tarthatom meg. Take your pick. Válasz. Szilvia. Jól néz ki. The other two? Egy Celica. Ez a rally legenda, a Celica. Talán. Meg Jimmy. Hát. Szerintem ismertek. Vagy nem. De. Hát. Jimmy. A fuckomat azt. Na, add ide a Szilviát. Sylvie. The Sylvia fitted out with the original Rocket Bunny body kit. Rocket Bunny body kit. And make a statement. Aha, erre majd még egy kicsit ráültetünk, mert ide látom, hogy lehet. Ráteszünk valami drift gumit, valami gagyi motort, hogy csak keményen meghajtsa, és jók vagyunk. Hoppá, mi is az a cinematikus beülés, becsücsülés. Make this plate your own. Just Plate, my own. I betűt keresünk, hogyha ez valakit érdekel. I. Megnézzük, hogy kifér-e. Ja, rossz irányba megyek. Ni. Ini. Hol az I? Nem tudom, hogy hol az I. Picsába. Ini. Ti. A. L. D. Szerintem számítottak a fejlesztők, hogy ezt sokan be akarják majd írni Japánba, úgyhogy azért adtak ennyi helyet. Vagy amúgy is ennyi lett volna, de kifért. Renny, recska. Már hogy mi? Na. Ó, ezt nem mondod komolyan abban, hogy a bal oldalon kell vezetni.
Szívas már valaki más, most tényleg a bal oldalon kell vezetni ebbe a játékba? JJ. Miért ment el minden grafikám? A videókártyám szerintem feladta. Várjatok! Bármennyire is akarom, vagy sem, engedjük el a DLSS-t. És akkor talán jók leszünk. Mi az anyát történt? Most egy kicsit kevésbé lesz képkockás. Tévén kéne játszani amúgy. Hoppá, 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 hoppá. Hoppá, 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 hoppá. Anyád, mi történt? Meghalt a játék, sajnálom. Mondjuk még az elején vagyunk, tehát még csak most dobták ki, lehet, hogy a szerverek halnak, és nem én, de nem baj. Kövesd Mate és Jordan, és megint elment minden grafikám, csak tudnám, hogy miért? Hát baze! Hát hova vegyem még le a grafikát? Így sok magason van, és nem ultrán. Fel fogom adni. Na most meg már szépen megy. Nem, mégse elszóltam magam. De mi az a pár van már? Sorry, nem ez volt a terv. Bejöttem játszani, és ezt csinálja velem a játék, amit nem értek. De ez van, ezt kell szeretni. Na mennyi? Mondom, hogy valami nagyon drift autóval van, ide látom, de mégiscsak az egyenesbe arat. Csak. És erre dobjak egy játékresít, vagy mi az a nyárat vársz el tőlem amúgy egyébként? Jó, adjatok egy pillanatot. Nem szeretnél laggolni, vagy csak azt szeretnéd, hogy stabilabb legyen a játékod, és az, hogy mi történik, és mennyire kontrollálod a pingedet, akkor használd a no pinget, csekkold a leírásban. Nem? Na most felhúztam egy kicsit a grafikát, nem nagyon. És hirtelen a hang is elkezdett megdögleni. Mi a faszom történik? Sose fogom megérteni, mi? Nem tudom. Javulj meg, légy szíves! Csak az első karszalagot hadd szerezzem meg már, ha arra lesz idő. Még idén. Még idén. Vagy nem frissítettem a videókártyámat? Vagy hát a programot? Lehet. Mindegy, ezt most már így valahogy léci bírjátok ki, vagy próbáljuk meg, mert ezt most már meg akarom csinálni, csak nem értem. Én se, higgyétek el. Tokyo Tower, és akkor így véletlenül sem az Eiffel torony másolata. Vagy fordítva van? Nem tudom amúgy a historikál dolgokat. Szóljál. Mondjuk szólt, úgyhogy... Nem dudál az autóm. Ne akadj. Működj. Kérlek. Hogy mint kiderült, előbb hiába állítottam be a grafikát, meg a mindent, mert alapból feltette Extreme RT-re, ami a legmagasabb, és most átállítottam, és valahogy stabilabbnak tűnik a játék. Valamivel. De nem sokkal. De úgyhogy így... Surprise, motherfucker! Ja, nem az a fajta surprise, bocsánat. Padlózz neki, köcsög! Kifagy a játék, valaki megszexelek!
Jó, nincs elég közel ahhoz, hogy ilyen hangokat adjak ki. Azt hittem lesz majd finish animation, vagy ilyen cinematic, és hogy majd nagyba driftelek benne, de akkor nem. Nem tudom, hogy mi megy ez a fejembe. Hagyjatok békén, ne bántsatok! Megint várunk egy kicsit. Nyugi, ráérünk, nem? Hát nem nagyon. Egyébként. A kétakata, kotokata! Hogy kell átugrani a cinematikot? Hogy... Léci? Yuji? Mi vagy te? Jujutsu Kaisen? Plus, it wouldn't really be Horizon if we didn't make it a race. So, up for it? Of course. Do you even need to ask? Well, I also need someone to test the tune on my R32. R32? What? Megyek? Csinálok? Tetszik a neve? R32 volt a neve. Itt vagyok. Mit kell? Ott van. Ott van. Jaj. Hát ez hova lesz tuningóva? Hát a hátsó szárnya nem telt? Valami kicsit szebbet rárakadtál volna, mint ez a mini genyó. Damn. Hoppá. Zsatada. Igen, verseny nem. De itt ilyen Teslákkal, vagy mi az anyámokkal, meg minden itt van ez a Jordan is. Aki full driftben nyomja, hát hogy az anyámba menjek így jó ívet, meg minden. Valami történt! Mindig hát le lehet csalni a kanyart, hát nincs ellenőrző pont, hát hagyjad már magad, hát én erre megyek. Első hely. Mi? Milyen ellenőrző pont? Nem, nincs is ellenőrző pont, hát hol hagytam ki? Hol? Hát hol van itt az ellenőrző pont, amit kihagytam? Ja, hogy most spawnolt ide, hát akkor még jó, hogy kihagytam. Ez meg. Nézzétek, így most spawnolt ide, eddig nem volt. Most már van. Padló, köcsög, á! Jó, na várjál, mert ez a Spannak az autója, úgyhogy vigyázni kéne. A Duda még mindig nem működik, az? Jó, nyugi. Várjál, ez egy verseny nem kéne izélni, hát egyesen kéne menni, mert megelőzt, eddig tartott. Egy Maser X7-ed le. Menj már! Ne toljál! Hát tanulj már megvezetni, hát én se tudok. Én legalább nem megyek neki az össze... És ez is nekem jön, hát meg azt hittem, hogy én fogom tönkretenni az autót. Nyomjuk, hogyha a karakterek is tudják, hogy a Forzában vannak, akkor nem félnek tőle, hogy összetörik az autójuk, mert akkor nincs mitől félniük, mert tudják, hogy megjavul instant. Ja, hogy ez ilyen sprint? Vagy mi ez? Ez ilyen egykörös? Még XP-t se kapok. Hát mi van itt? Nem jár nekem? Vagy azt ilyenkor még nem kapsz, csak amikor már menő vagy? De hát ott szedjétek már össze, elhagytam a izét. Nem tudom, hogy mi a neve. De elhagytam. Don't lag. Imádom, hogy csak a hanglaggol, és a játék meg megy rendesen, tehát nem értem ezt a logikát, de hát jó. De hova csúszol még? Hát értem én, hogy esős az idő, de most is sem, hát ez egy R32, hát nem lehet kicsapni a fenekit.
Bela! Kb. Így hallom. Mindegy. Nye, megint ott a fal! De szeretem ezeket a falakat, te. Hol a cél? Nem is itt volt a cél, hát csak 97%-nál voltam. Full cheat. Óra? Mi van? Semmi? Akkor jó. Ja, nekem kéne tovább nyomni, azt hittem, hogy tölt. Shit, bocsi. Okay, looks like the Az route első runs karszalagomat well. megkaphatnám Let's gyorsan? continue on that Mert most már itt R32. vagyok egy órája, 3/4. Thank you. Getting to race on an actual Nem Horizon tört track össze, is látod? enough. Még tök patika a festés az elején. We'll need it. Az elején. I've signed this up De ott for patika végig az egész. Mate, this is amazing. Thank you. In that case, next time we meet, I'll expect you'll have your wristbands. So, go qualify. És most kell selejteződni? Üdv Japánba, köszönöm. Ők nektek nem jeleztek ki, nem tudom, hogy miért, de nem baj. Lehet, hogy van streamer mód a mindenhez is, és az nem csak a zenékre szól. Nem tudom. Ah. Továbbra se akar lenni vágó senki? Nem? Mármint nem, de egyrészt nem ismerősökről beszélek, hanem ilyen valaki random ismeretlen ember, aki ért is hozzá. Adnám. Ying Chung Chang. Ja, ősz. Ősz. Welcome to the autumn De tavasz van. qualifiers. Our path to the festival. Holnap már and nyár. our first wristband. Standing in our way is the Horizon Invitational. So, we need to prove ourselves first in these qualifier events. Complete enough of these and we'll have a place in the Invitational. Versenyeznem kell ahhoz, hogy elmehessek, tehát hát akkor nem lesz meg az első karszalag így, ahogy terveztem, srácok. Our cars are too clean. Has to be the airfield trail dirt race then. If we do well there, it moves us one step closer to the Horizon Invitational. Zoli Gaming, mit csinál Zoli Gaming? Na, ezt a Szilviával már is lehet bevenni a kanyart, hát nem is értem, mondjuk nem is megy annyit talán. Na, ne húzz be elém, paraszt! Várjatok. Valahol itt így. Úgy. Á! Tudok egy rövidebb utat egyébként. Látjátok, hogy ott azt írja, hogy 3,4 kilométer? Na hát, hogyha egyenesen megyek, akkor az már csak másfél. Úgyhogy tudunk egy rövidebb utat. Így mondjuk az erdőre nem voltam felkészülve. Itt mi lesz? Jój. Mondjuk, jó, nem tűnik, hogy ezt jól megmondtam. Nem úgy tűnik, mint hogyha lenne olyan, ami kitörhetetlen lenne, úgyhogy jó, megint 3,4, 3,5, 3,1, mondom, én... Ha erre megyünk, akkor az már nem annyi. Az azt kéne, hogy együttműködjön a játék. Mindegy, még egy racsit megnézzünk, és hogy nem elég a karszalaghoz, akkor én viszont lépek. Miért lassít ennyire? Víz. Nem tetszik ez a... Bármi is legyen ez.
10 fizika, vagy nem is tudom. Na, látjátok, most már csak hát 30 méter. 300, bocsánat. Igen, ez így volt most 100. Igen, mindjárt megvan a 200. Lassan. Jó, akkor 350, na hát most nem volt igazam. Csatlakozás az eseményhez. Satada! Qualifiers start here. See you at the starting De grid. ez a Toyota nem is az enyém, vagy most mégis? Ezt is kölcsönbe kapjuk? És hogy autót veszek magamnak, azt is csak kölcsönbe kapom? Vagy mi van? Nem értem. Nem értem a játékot, tetyáim. Nem is baj. Zsálek, ha itt vagy, üdvözöllek. De ez már nem a gamingre megy, úgyhogy lehet, hogy nem találja meg. Perces listában bent lesz végül is. Mi az a carbon fiber genyó rajta? Mi? Ráragasztottál? Nem úgy láttatok, hogy ez most C500-es? Na. Holnapra már S70-es. Az a vonat. Jaj. Start! Abba hagyom. Amúgy ezek hol rally autók? Rally alapanyagnak még elhiszem, de ezek nem azok. Az enyém se, nem azt mondom. Hallod, menj már az utambó, he? Hát mit csinálsz? Új, azt majdnem levágtam. Hát de hogy megy jobbat, mint én? Hát az a kis szarba még akkora motor az autómba akkora, mint az a kis szar, és ő megy elől. Hagyjad már magad! Ő lehet, hogy jobban ért a játék fizikájához botként. Dízai? Hát hol dízel az? Anyád! Hát hova fékezzek még? Ez egy rally versenye, nem? Nem tudok dudálni. Rohagyj meg, elrontottad a dudámat, köcsög! Ne. És ugye azt csinálom. Jó van, gyere csak szélárnyék. Hát hülye vagy? Ez nekem csak jó. Innen. Nyugi át, belső ív. Cső. Egyébként még csak magas, simán magas grafikán is rohadt jól néz ki a játék. Most nem tudom, nem merem elképzelni, hogy milyen lehet magasabb grafikán még.
Ott volt a fal. Szólhattatok volna, hogy jön a fal. Milyenek vagytok? Ez olyan, mint amikor Zoli GTA-ban motort vezet. Paf, leesett 5 másodpercig. Paf, leesett. Dudálni akarok. Melyik a dudagomb? Amúgy ide miért kellett rally autó? Tehát, hogy aszfalton megyünk főni. Úgy is van. Úgy is van. Dön. Táblára fel. Qualified done, and a podium for good measure. Selejtező pipa? Jó, adom. You gotta read the inside us, inside us. You gotta believe this, dark and brown. Bocsánat, Forza Horizon 1. Ott még a Bazzaréna, az Bazzaréna volt. Nem úgy, mint ebben a játékban legalábbis, ahogy hallottam. Tehát itt már a Bezzerénában is, csak csicska lájtószenék mennek, úgyhogy... Én értem, hogy japán, de a japánok nem csinálnak olyat, hogy... Bocsánat. Nem tudom, hogy miért csinálom ezt. Miért csinálom ezt? Nem értem. Nem értem magamat. Engedjük is el. Nem kéne ilyeneket csinálnom. Nem mindegy. Mindegy. Még ma betöltenél, légy szíves a kedvemért? Látjátok, csak szépen kell kérni. Hello, I'm Anna, your automated Szia, Anna. navigation assistant. Let me run through the new Tehetünk egy features in my löbetűt a latest neved software végére? update. Nem kérek Annából. In my latest update, you can now utilize the auto-drive feature, drone mode, world builder, and the what's next suggestion feature. Aha, persze. Még automata, nem? Here I will recommend what you should do next. You haven't qualified for the Horizon Festival yet. So I've recommended a qualifier event for you. Select it and I'll update your note. Köszi. Mi ez a cinematic kamera? This Még mindig is le van a map. zárva. It'll help you keep track of where you've already explored. And it looks like you have plenty more left to discover. Hát, Jani! Ez nagyon jó. Ott tofu meló, vagy nem tudom mi az. Hát nem tudom. Hát a izébe. Biztos jól néz ki az alagút alatt, nem? Hirtelen még világosodott ki. Na, álljál le. Úgy. Sun. Ne. Mindegy. Hát mondjuk itt a rizsföldeken, vagy én nem tudom mi van itt. Jaj, bocsánat, nem úgy volt, nem. Anyádat. Volt egy ház. Mindent megyünk. Jó. Most csak randomkodni fogok egy kicsit, aztán megyünk. Úgyhogy ja, söntön, ugrás! Az meg. Favágó vagyok, úgy. Tökre favágó. Itt jobbra, ugratás! Ugratás! Hát ez aztán nagy ugratás volt, tesomsz. Mindegy. Hullanak a fallevelek. Csak ugorjál rá. Uiiii!
Ui, végre. Nye, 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 nye. Én nem tudom, hogy miért előttem ezt még, mert amúgy már vége van, én úgy döntöttem. Ide megállunk, csak hogy jól nézzen ki. Állj! Állj! Mi a fuck? Ez mi az? Na mindegy. You've earned a skill point. Ennyi, és ez voltam én a mai napra. Kussolj, Anna! Aj, nem tudom. Én azt ajánlom, hogy nézzétek meg a játékot magatoknak is, mert az, hogy én itt most csinálom a saját hülyeségemet, az nem oszt, nem szoroz szerintem. Nekem rohadtul tetszik. Már régességen vártam, hogy végre talán Japánban is lesz játék, és így, hogy most itt van, így nagyon élem. Most csak így random nézzünk körül, rohadt feelinges szerintem a táj. Valahol, valamerre van a Fuji is. Aha, hát itt kicsit feljebb kéne jönni, és akkor itt van talán ez a Fuji, vagy nem, nem tudom, nem értek a Japánhoz. Csak szeretem az autókat. Úgyhogy ja, szerintem rohadt jó a játék, grafikailag is látjátok, viszonylag alacsonyra van állítva, és amúgy nagyon jól néz ki, legalábbis szerintem. Volt szopokodás a közepe fele a videónak, de ismertek, nálam mikor nincs. Úgyhogy ja, nem mindegy. Hogyha itt voltatok, végignéztétek, stb., akkor szeretném megköszönni a figyelmet. Legközelebb találkozunk. Csumi!